Baba csomag programot indított a kormány, a 20 000 forint értékű csomagban tartós fogyasztási cikkeket kaptak a rászorulók. Egyéni vállalkozások országa, már több mint 450 000 egyéni vállalkozás van bejegyezve Magyarországon. Női munkaerőpiaci reintegráció. A nők munkába állását segíti az a projekt, amit Kálós Emilben indítottak el. A hátrányos helyzetű édesanyákat és családjukat segíti az a több mint 2 milliárd forintos babacsomag program, amelyet most indít a kormány. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Cibere Károly, szociális ügyekért és társadalmi felzárkózásért felelős államtitkár Ófehér Tón jelentette be a kormány új programját. A 20 000 forint értékű babacsomagban olyan tartós fogyasztási cikkeket kaptak a rászorulók, mint a digitális hőmérő, a pelenka, az orrszívó, a törlőkendő és a takaró. Nagyon régóta tervezett, nagyon régóta várt program, amely a mai nappal elindul, és itt tudunk erről a számot adni közösen, ezért öröm számunkra, hogy itt most együtt vagyunk. Ez a program pedig ugye a Baba csomag. Mintegy 26 000 hátrányos helyzetben élő, rendszeres gyermekvédelmi kedvezményre jogosult gyermeket nevelő édesanya kapja meg a Baba csomagot. A program a Cibere Károly szociális ügyekért és társadalmi felzárkóztatásért felelős államtitkár jelentette be Ófehér Tón 2,1 milliárd forint rendelkezésre. A csomagban 20 000 forint értékű tartós fogyasztási cikket kapnak a rászorulók. Takaró, talán az előke, ez az előke. Ez egyébként egy kendi, előke, aztán van benne fejlesztőjátékok, ugye, fakocka, nagyon jó fogok játszani. Ezek mellett digitális hőmérőt, orrszívót és több olyan eszközt kaptak a családok, amely a kisgyermek ellátásához szükséges. A szociális ügyekért és társadalmi felzárkóztatásért felelős államtitkár azt mondta, a csomag a még meg nem született gyermekeknek is jár, és 2020-ig évente egyszer megkapják a családok. Ugyanazok a családok kapják, akik a december óta országosan az élelmiszercsomagot is, tehát a 3 évnél kisebb gyermeket nevelő, hátrányos helyzetű édesanyák, és a már várandós édesanyák, akik szintén hátrányos helyzetűek, országosan kb. 26 000 édesanyáról van szó, és ha összeadjuk a havi csomag értékét, amely az élelmiszert tartalmazza, és ennek a babacsomagnak az értékét, akkor azt lehet látni, hogy a leghátrányosabb helyzetű családok éves szinten közel 150 000 forintos élelmiszert és tartós fogyasztási cikkeket tartalmazó segítséget kapnak. Az államtitkár hozzátette, a kormány az elmúlt években számos intézkedéssel és eszközzel segítette ezeket a családokat. Ilyen volt a 3 éves kortól kötelező óvodáztatást bevezetése, az ingyenes étkeztetés rendszerének folyamatos fejlesztése, a szünidei gyermekétkeztetés elindítása, az ingyenes tankönyv biztosítása az iskola első 9 évfolyamában, valamint a tanodák és a biztos kezdett gyerekházak országos hálózatának folyamatos bővítése, utóbbi a térségben kiemelt jelentőséggel bír. Még mielőtt megszületik, már gyakorlatilag az anyapociában a kismama felmehet, megtanulhatja, azokat a szocializációs hiányokat bepótolhatja, ami egy anyasági felkészülésével jár. Aztán megszületik a gyerek, akkor a gyerek bármely az első pillanattól kezdve 3 éves korig feljárhatnak, közösségbe tanulhatnak, szocializációs folyamaton egészen más. És vannak már statisztikai adatok arra nézve, hogy az itt kiegészítő szolgáltatást kapó gyerekek és családoknak sok a jobbak az élet lehetőségei, hiszen más perspektívát is látnak, más dimenzióból is rá tudnak nézni azokra a társadalmi feladatokra, feszültségekre, amelyben esetleg ők érnek. 47 biztos kezdett gyerekház működött még néhány év az országban, ez már a 112-re bővült, ebben az évben pedig további 130 ilyen intézmény kezdi meg működését. Már több mint 450 000 egyéni vállalkozás van bejegyezve Magyarországon. Számuk 5 éve folyamatosan növekszik. Tavaly több mint 2,5-szer annyi egyéni vállalkozás indult, mint a többi cégformában történt alapítások együtt. Ez a szigorításoknak és az új adózási formáknak is köszönhető. Ráadásul az egyéni vállalkozások továbbra is viszonylag alacsony adminisztrációs szint mellett tudnak működni.
2012 óta folyamatosan szigorodnak a cégjogi szabályok a cégbíróságra bejelentett vállalkozások esetében. Ez az egyik oka annak, hogy 5 éve folyamatosan növekszik az egyéni vállalkozások száma. Tavaly közel 70 ezer új vállalkozást jegyeztek be Magyarországon, 20%-kal többet, mint 2016-ban. A cégforma népszerűségének másik oka a KATA bevezetése. A kisadózó vállalkozások tételes adója ideális adózási forma az egyéni vállalkozások számára, ezért dönt sok magánszemély e cégforma mellett. Szabolcs-Szatmár-Berek megyében 9000 vállalkozás választja a katás adónemet 2018-ban, ebből 8500 az egyéni vállalkozóknak a száma. Ez azt jelenti, hogy 2018. január 1-től már egy megemelkedett árbevétellel is beléphetnek a katás vállalkozások körébe. Korábbi 6 millió forintról 12 millió forintra emelkedett ez az árbevétel. De természetesen azok a vállalkozások sem kerülnek ki ebből a katás adónemből, akik esetlegesen túllépik a 12 millió forintos értékhatárt, hiszen az e fölötti rész után, hogyha megfizetik a 40%-os különadót, akkor ők is választhatják ezt az adónemet. A jelenlegi több mint 450 ezer egyéni vállalkozás már megközelíti a cégek számát, a tendenciát nézve pedig egy-két éven belül akár meg is haladhatja azt. Ez azonban veszélyforrás is lehet. Az egyéni vállalkozásoknál alacsony az átláthatóság és a tőkeellátottsági szint. Ekkora volumennél az esetleges adó optimalizálási hatások rossz esetben bizonytalanságot is vihetnek a gazdaságba. Ha egyedül dolgozik, vagy esetleg egy-két emberrel, akkor lényegesen olcsóban tud előállítani, termelni, bedolgozni, szolgáltatni, sok minden számításba jöhet, mint egy cég, akár egy kisebb vállalkozás, aki mondtam, pár fővel, vagy 10-20 fővel dolgozik. Ezért ezek az egyéni vállalkozók nagyon sokszor és sok területen konkurenciát is jelentenek azoknak a cégeknek, akik dolgoznak egyes szakterületen, mivel olcsóban tudnak dolgozni. Az egyéni vállalkozók ágazatonként is eltérő népszerűséget mutatnak. Számuk a műszaki iparágban kiemelkedően magas, de sok kereskedelemben, építőiparban, oktatásban, mezőgazdaságban vagy pénzügyi területen dolgozó is választotta ezt a cégformát. A nők munkába állását segíti az a projekt, amit Kálusemjénben indítottak el. A cél, hogy a helyben élők a család mellett is el tudjanak menni dolgozni. A projektben képzésekkel, tréningekkel, valamint a munkáltatókkal való kapcsolattartással segítik a foglalkoztatást. 3 éve még 200 fő vett részt közfoglalkoztatási programban Kálusemjénben. Ez a szám idén már 85 főre csökkent. Egyre többen tudnak elmenni dolgozni a térségben is. A település Nyíregyháza és Nyírbátor között félúton van, mindkét városnak nagy a munkaerője szívó hatása. A multinacionális cégek mellett pedig számos helyi, főként mezőgazdasági tevékenységet folytató vállalkozó is egész évben foglalkoztat embereket az idény munkahelyett. Erről Belica László polgármester beszélt 35 perc című műsorunkban. A településvezető elmondta, az olyan nők munkába állását segítik, akik eddig nem tudtak elhelyezkedni. Ennek fő oka a képzettség hiánya mellett az, hogy a család nem minden esetben összeegyeztethető a munkavállalással. Azt vettük észre, hogy a közfoglalkoztatási létszám adatainkból kiindulva a nőknek a szerepe a közfoglalkoztatáson belül elég magas. Nagyon sok olyan munkavállaló van, tehát olyan munkanélküli van, aki sajnos nő, vagy inkább nő. Ők maradtak ebben a státuszban. És nehezebben mozdulnak Nyíregyházas Nyírbátor felé. Így van, hiszen azért mégiscsak legyünk, én is magam is családapa vagyok, tehát látom azt a jellegű feladatot, amit egy családanya elvégez a munkája mellett, és sokszor ez nagyon nehezen összeegyeztethető, és e tekintetben úgy gondolta az önkormányzat, a polgármesteri hivatal, illetőleg az együttműködő partnereink, hogy ezen mindenképpen változtatni érdemes, és e tekintetben egy pályázat keretein belül nyertünk erre forrást. Kálusemjén mellett Biri, Balkány, Bökönyi és Geszteréd vesz részt a projektben, valamint az első nyírségi fejlesztési társasággal és a Fiatal Családosok Klubjának Egyesületével is együttműködnek. A cél, hogy képzéseket és tréningeket szervezzenek, összehozzák az állásadókat és a munkátkeresőket, valamint a gyermekfelügyeletet is megszervezzék arra az időszakra, amíg a családanyák a képzésen részt vesznek. A program 36 hónapig tart.
Az önkormányzatiság fontosságáról tartott sajtótájékoztatót szerdán a Magyar Szocialista Párt Nyíregyházán. Veres János kiemelte, a kisebb településeken élő emberek érdekei miatt fontos, hogy mindenhol megmaradjon az önkormányzatiság rendszere. A politikus szerint, ha a Fidesz elképzelései megvalósulnának, Szabolcs-Szatmár-Bereg megye 230 településéből alig 30 olyan maradna, ahol megmaradhat az önkormányzati rendszer. 30-ban biztos, hogy eltűnne, és a maradék 170 település is veszélyben lenne. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye lényegében valamennyi települését érintené, hogyha a megjelent hírek szerint a kisebb településeken megszűnnének az önkormányzatok a jövőben. A probléma az az, hogy ha egy kis település nem választhat vezetőt, nem választhat vezető testületet, nem választhatja meg azokat a személyeket, akik élvezik a többség bizalmát, akkor ez a demokráciának egy jelentős csorbítását jelenti. 150 éve nem látott eseménynek lehetünk szemtanúi ma este. Egyetlen éjszaka alatt 4 egymástól független jelenséget láthatunk majd az égen. Egyszerre figyelhető meg szuperhold, vérhold, kékhold és holdfogyatkozás. Január 31-én magyar idő szerint 14 óra 27 perckor legteljesebb a telihold. Ilyen ritka égi jelenség utoljára 1982. december 30-án volt látható. Tarján Péter, főiskolai docens elmondta, sajnos az égi jelenségből Magyarországon nem láthatunk semmit, hiszen a folyamat csak a Föld bizonyos helyeiről tekinthető meg, ez jelenleg most a Csendes-óceán területe. Ez három különböző dolognak eléggé ritkán előforduló együttállását jelenti. A szuperhold az azt jelenti, hogy a hold közelebb van a Földhöz egy kicsivel, mint általában szokott. Ez azért van, mert a hold nem körpályán kering a Föld körül, hanem egy enyhén nyújtott ellipszis pályán, aminek a legtávolabbi és a legközelebbi pontja között körülbelül ilyen 10%-nyi különbség van. Tehát amikor közelebb van a hold a Földhöz, akkor körülbelül egy olyan 14%-kal nagyobbnak látszik, mint amikor legtávolabb. És ez azt jelenti, hogy a felülete, a látszó felülete, az körülbelül 30%-kal nagyobb, és ezért fényesebbnek látszódik. A teljes holdfogyatkozás az Egyesült Államok és Kanada nyugati részén, a Csendes-óceánon, Ausztrália és Kína nagy részén, valamint az északi sarkvidéken lesz megfigyelhető. Sokan a kék hold jelenségre kíváncsiak, ami csak akkor valóban kék, ha különleges légköri jelenségekkel társul, például egy olyan vulkánkitöréssel, amelynek füstje pont annyi porrészecskét juttat a levegőbe, hogy azok megfelelően szórják szét a vörös fényt az atmoszférában. Tarján Péter kiemelte, erre most kicsi az esély, a kék hold mindössze annyiban lesz különleges, hogy több más égi jelenség is kíséri majd. A kék hold az egy igazából egy megtévesztő elnevezés, ez nem jelenti azt, hogy kék színű a hold. Ez kék hold, ez nem egy csillagászati fogalom, ez egyszerűen csak azt jelenti, hogy egy naptári hónapon belül kétszer van teli hold. Tehát ez a második teli hold január hónapban, az első az január második a környékén volt. Tehát nem kell azt várni, hogy kék színben fog világítani a hold. És a harmadik dolog ez a vérhold, ez pedig azért van, mert holdfogyatkozás lesz, tehát a hold telihold esetén éppen elhalad most a Föld árnyékában, ez is nem egy túl gyakori jelenség. A január 31-én várható hármas jelenségnek a jelentősége inkább kulturális. Spirituális szempontból fontos, tudományos, csillagászati szempontból nincs akkora hatása. Szerdán elutazott Törökországba a Nyíregyháza Spartakusz. Lucsánszki Tamás együttese 10 napot tölt el Kolakliben, ahol a fehér orosz Bate Borisov mellett egy lengyel, egy dél-koreai és egy ukrán csapat ellen lép pályára a Spari. A tavaszi szezont február 25-én hazai pályán a Gyirmót FC Győr ellen kezdik a nyíregyháziak. Kedden napközben fizikai felmérésen vettek részt a Nyíregyháza Spartakusz játékosai, délután pedig egy könnyed edzést vezényelt a csapatnak a szakmai stáb. A futballisták a stadion műfüves pályáján köszöntek el egy időre a hazai környezettől, szerda hajnalban ugyanis buszra ültek, hogy aztán a Bécs-Antália repülőutat követően valamikor késő este megérkezzenek a törökországi Koláklibe. A 10 napos edzőtáborba 25 játékos utazott el. Lucsánszki Tamás vezetőedző reményei szerint, amíg nyitott kérdésekre választ kapnak a törökországi napok alatt.
Nyilván van egy alapelképzelésünk, amin egy kicsit módosítani szeretnénk. Az alapelképzelésben természetesen vannak olyan játékosok, akik már az alapcsapat tagjai, és azok a posztok, ahol még esetleg billegni lehet, vagy verseny, nagyobb a versenyhelyzet, ott nyilván azokat kell kitisztázni, hogy akkor ott melyik jelölt van pillanatnyilag abban a formában. Nagyon jó az öltözői hangulat, tehát nagyon jól néz ki a társaság, és bízom benne, hogy ez az eredményekben is meg fog mutatkozni. Minden ilyen edzőtábor egyébként segíti a csapatépítést, és remélem, hogy ez az előttünk álló edzőtábor is így lesz. A 26. születésnapját kedden ünneplő kapus Jova Levente újdonsült csapatkapitányként tartja majd a kapcsolatot a játékosok és a szakmai stáb között. Várom már azért ezt a felkészülést Törökországban, mert tényleg azért ott jó pályákon tudunk edzeni, jó időben, meg el tudjuk végezni azokat a munkákat, amiket például itt Műfűvön nem lehet. Most például a kapus szemmel is azért itt már annyi dolgot nem lehet csinálni Műfűvön, mint azért a Simafűvön. Ugyanolyan edzőtábor lesz szerintem, mint a többi, ami voltam eddig az összes edzőtáboromban. Nem jelent az semmit azért, hogy jó, nyilván, hogy csapatkapitány az ember, oda kell figyelni a dolgokra, mert nyilván azért az edzővel te kommunikálsz majd, hogy nem a legtöbbet, de nekem is még ez új, ezt szokni kell azért ezt az új dolgot. A nyíregyháziak 4 felkészülési meccset játszanak Törökországban. Az Európa Ligában szereplő fehér orosz Bate Borisov mellett a lengyel Rakov Csesztohova, a dél-koreai Daejeon Citizen FC és egy ukrán együttes lesz jováik ellenfele. A Spari február 25-én hazai pályán a Gyirmót ellen kezdi majd a tavaszi szezont. Két éremmel tértek haza Debrecenből az 5.-6. korcsoportos diákolimpia összevont labdajátékok országos döntőjéről, a nyíregyházi Vasvári Pál gimnázium csapatai. A Szekér Lászlóné által irányított lány röplabdázók aranyérmet szereztek, a Baksa Ádám által felkészített fiú kosarasok nyakába pedig bronzérem került. A nyíregyházi arany fiú kézilabdázói a 6. helyen zártak. 3 sportágban, kézilabdában, kosárlabdában és röplabdában 477 csapat vágott neki a 2017-2018-as tanév 5.-6. korcsoportos diákolimpiai küzdelem sorozatának. A sportágonként és nemenként legjobb 88 együttes a debreceni országos döntőben mért összetudását. A nyíregyházi vasvári lány röplabdázói címvédőként a döntőben Békés Csabai ellenfelüket legyőzve szerezték meg az aranyérmet. Egy csoportban voltunk a Békés Csabával, mondhatom így, hogy egy kicsit akkor nehezebb csoportba kerültünk. A csoportmérkőzés simább volt, de mindig könnyebb egy csoportmérkőzést, hiszen ha ott esetleg hibázol, akkor van javítási lehetőséged. A döntőre már a Békés Csaba is készült, természetesen mi is. Nem volt egyszerű mérkőzés, nagyon küzdöttek a lányok, nagyon harcoltak, odafigyeltek, bátrak voltak, együtt volt nagyon a csapat. És most akkor, hogyha valaki azt mondja, hogy nincs erre szükség, nincs a diákolimpiára szükség, akkor az nagyon téved, hiszen itt egy szívként dobogott mindenki, a Vasváriért küzdött, és amikor vége volt a mérkőzésnek, akkor odarohantunk a szurkolókhoz, és elénekeltük nekik a vasvári himnuszt. A csapatjátékos a Sitku Renáta szerint igazolódott a mondás, miszerint egy bajnoki címet nehezebb megvédeni, mint megszerezni. A tavalyi éren ugye könnyebb volt a mezőny, és az idei évben meg erősebb volt a mezőny, így sokkal nehezebb volt a dolgunk. A vasvári fiú kosarasok tavaly hazai környezetben csak egy hajszállal maradtak le az éremről, ezúttal viszont a 3. helyen végzett Baksa Ádám együttese. Az első nap 1-1 egyvereség volt, így a házigazda Debrecennel kellett játszanunk a csoport mérkőzés, aki szintén ugyanilyen mérleggel állt. Az első 4-be jutásért, és hál' Istennek sikerült nyernünk pár ponttal, így mi kerültünk be a 4-be. Ott a szombat esti elődöntőn a Pécsi Tudományegyetemnek a csapatával játszottunk, akik végül meg is nyerték a tornát, nagyon jó erőt képviseltek, és így fáradtak is voltunk egy kicsit. Ott sajnos vereséget szenvedtünk, de a bronzmeccsen pedig a pécsi Miroszláv csapatával játszottunk, akitől a csoportba kikaptunk, de itt pedig megbeszéltük, átbeszéltük szombaton, hogy az első meccs hibáiból tanulva sikerüljön megfordítani a mérkőzést, és 6 ponttal meg tudtuk nyerni a bronzmeccset. A kosarasok mezőnyében több olyan játékos is pályára lépett, aki egyesületi szinten magasabb osztályban szerepel. Ez egy nagyon magas színvonalú torna volt most. Így az országos döntőkre ez mindig is jellemző szokott lenni, de már a legjobb csapatok jutnak be, minden iskolában már elég jó játékosok vannak. A vasvári intézmény vezetője Kovács Ágnes kiemelte, hogy a sport mellett a tanulásban is minden segítséget megadnak a diákoknak.
Én azt gondolom, hogy tartani egy diákolimpiai bajnoki címet, illetve előrelépni a dobogón, ez mindenképpen nagy eredmény, és ez a gimnáziumnak és valamennyi kollégámnak, hiszen mi a tanulmányi munkájukat is nagyon segítjük, ez egy óriási eredmény, nagyon büszke vagyok rájuk. A vasvári röplabdás lányok nyáron a csehországi Brnóban a középiskolás világjátékokon képviselik majd Magyarországot. Most pedig híradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer néhány mondatban. A hátrányos helyzetű édesanyákat és családjukat segíti az a több mint 2 milliárd forintos babacsomag program, amelyet most indít a kormány. Cibere Károly, szociális ügyekért és társadalmi felzárkózásért felelős államtitkár Ófehér Tóni jelentette be a programot. A 20 000 forint értékű babacsomagban olyan tartós fogyasztási cikkeket kaptak a rászorulók, mint a digitális hőmérő, a pelenka, az orrszívó, a törlőkendő és a takaró. Már több mint 450 ezer egyéni vállalkozás van bejegyezve Magyarországon, számuk 5 éve folyamatosan növekszik, tavaly több mint 2,5-szer annyi egyéni vállalkozás indult, mint a többi cégformában történt alapítások együtt. Ez a szigorításoknak és az új adózási formáknak is köszönhető, ráadásul az egyéni vállalkozások továbbra is viszonylag alacsony adminisztrációs szint mellett tudnak működni. A nők munkába állását segíti az a projekt, amit Kálós Emjénben indítottak el. A cél, hogy a helyben élők a család mellett is el tudjanak menni dolgozni. A projektben képzésekkel, tréningekkel, valamint a munkáltatókkal való kapcsolattartással segítik a foglalkoztatást. Önök a Kölcsey Televízió híradóját látták január 31-én szerdán. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat pedig addig is internetes oldalunkon elérik. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra. Holnap borongós időre számíthatunk esővel. Csütörtök estig térségünk fölé, az északnyugat-európai ciklon előoldalán átmenetileg ismét egyre enyhébb léghullámok érkeznek, erősödik a nappali felmelegedés, majd csütörtök késő este északnyugat felől egy hideg front éri el a Kárpát-medencét. Az előttünk álló éjszaka gyakran erősen megnövekszik a felhőzet. Eső néhol előfordulhat. A déli szél helyenként megélénkül. Reggelre általában 1 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben többnyire erősen felhős lesz az ég. Több helyen számítani lehet esőre. Ha a déli szél megélénkül, helyenként megerősödik. Délutánra 7 fokig emelkedik a hőmérséklet. Fronthatás nincsen térségünkben. Pénteken, illetve szombaton erősen felhős vagy borult lesz az ég, és sok helyütt számítani kell esőre, majd az esőt északnyugat felől egyre több felé havas eső, havazás váltja fel. Vasárnap már csak helyenként fordulhat elő hózápor, általában több órára kisüt a nap. A jövő hét első felében változékony időre van kilátás. Többször erősen megnövekszik a felhőzet. Hétfőn csupán néhol alakul ki hózápor. A hét közepéig egyre több felé várható csapadék. Havazás, havas eső, eső egyaránt előfordul, helyenként ónos eső is lehet. Csípősebbek lesznek az éjszakák, és gyengül a nappali felmelegedés, kettő helyenként napközben is fagyhat.